bemutatom a pipiket. Itt van. Ott van. Ott van. Ott van a pipi. Én azért hívom őket pipinek, mert én annak hívom őket, de papagájok. Jaj, de aranyos. Jaj, egyen meg a kis szívit. Jaj, de aranyos. Jaj, ott a másik. Jaj, de aranyos. Jaj, de aranyos. Jaj, de tetszik. Jaj, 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 egyen meg a szívit. Jaj. Jaj, de jó. Pipi! Pipi! Pipike! Jaj, de aranyos pipi! Pipi! Jaj, de aranyos pipi! Na most ennyi lett volna, bemutattam a pipiket. Itt a házuk. Ez meg a csörkoptató. Itt isznak, ott esznek, csak az most valahogy leborult, leverték. Na most ennyi lett volna.